Szeretnéd tudni, miért élnek egyes emberek 100 évig is teljesen egészségesen? A legtöbben nem szeretünk a halálra gondolni, pedig ez az élet része. És mindig ott motoszkál a kérdés. Van-e beleszólásunk abba, meddig élünk? Az amerikaiak és a világ nagy része dollármilliárdokat költenek edzőtermekre, diétákra, táplálékkiegészítőkre. Ennek ellenére több milliárdan halnak meg betegségekben. De létezik néhány hely a Földön, ahol az emberek valamit igazán máshogy csinálnak. Ezt hívják kék zónáknak. Mindössze 5 ilyen hely van a világon. Japán, Okinawa, Olaszország, Szardínia, Görögország, Ikaria, Egyesült Államok, Loma Linda és Costa Rica, Nicoya félsziget. És most itt vagyunk Nicoyában, a világ egyik legtisztább levegőjű és legegészségesebb régiójában, ahol kutatások szerint a világ egyik legmagasabb a 100 év felettiek aránya. A helyiek azt mondják, hogy ez nem varázslat, és nincs csodaitaluk, hanem egy egyszerű évszázadok óta működő képlet. És ma elmesélik nekünk, hogy mi a hosszú életnek a valódi titka. Reggel kakas-kukorékolásra keltünk, és ez adja meg nekünk azt az igazán vidéki életérzést, illetve ez a gyönyörű szép táj. A reggelit itt magunknak csináltuk, mert ez egy apartman, illetve a vacsorát is. A helyiek nagyon szeretik enni a rizst, és ez úgy szokott náluk működni, hogy ami maradékuk van, azt így beledobálják a rizsbe, lehet az zöldség, lehet az tengergyümölcsei, lehet az csirke, szóval ez egy nagyon-nagyon egészséges étel. Illetve a bab, ami ebben a régióban is nagyon fontos, és része a mindennapi étkezésnek. És itt is szelektíven gyűjtik a szemetet, ami számunkra nagyon szimpatikus, valamint felhívják a figyelmet arra is, hogy ugye vigyázz a környezetedre, és kapcsold le a klímát, amikor eljössz a szállásodról, illetve csukd be az ablakot, ajtót, hogyha használod, valamint a csapvízre is, hogy ne folyasd fölöslegesen, hiszen arra is nagyon büszkék itt Nicoya szigetén, hiszen itt jó néhány faluban és városban nagyon jó minőségű és iható a víz, hiszen kálciumban és magnéziumban is gazdag. De ugye ez nem minden városra vagy régióra igaz, hiszen itt rendben vannak a vízvezetékek, karban vannak jól tartva, és nagyon jó minőségű karsztvíz folyik a csapból, itt a szállásunkon is fel van erre hívva a figyelem, és a kék zónában élők úgy gondolják és úgy tartják, hogy ez is hozzájárul a hosszú élet titkához. Ojancha, egy apró csendes falu Costa Ricában. Itt nincsenek nagyvárosok, turista tömegek, sem modern csodák. Viszont vannak dombok, friss levegő, kék ég, és olyan béke, amit manapság egyre kevesebb helyen találni. És talán pontosan ezért élnek itt az emberek olyan sokáig. Az élet itt lassabban folyik. Mindenki ismer mindenkit, a szomszéd még beköszön reggel, és az idő nem ellenség, hanem társ. Most pedig egy idős házaspárhoz igyekszünk, olyan emberekhez, akik végigélték ezt a vidéket, és akik szerint a hosszú élet titka nem a könyvekben, nem a laborokban, és nem a világ trendjeiben van, hanem abban, amit mi rohanó emberek már majdnem elfelejtettünk. Figyeljetek, mert amit most mondani fognak, az lehet, hogy egyszerűnek tűnik, de néha éppen az egyszerű dolgok a legnagyobb igazságok. Nosotros, pues la alimentación nosotros es basada en el maíz. Todo es basado en maíz, la tortilla, bueno, un montón de cosas. Y tratamos de comer lo más sano. Tratamos de comer las frutas naturales de acá y evitamos un poco sí las cosas comidas de afuera que vienen muy contaminadas con muchos preservantes y cosas así. Eso es, yo creo. Leímos que el agua aquí es rica en calcio y magnesio y que los frijoles negros son muy apreciados desde hace más de 6.000 años en esta región. También comen muy poca carne. En realidad sí eso es. Nosotros, por lo menos en lo que se puede, comamos la fruta muy natural, fruta que sea producida acá. Y después que en el campo la vida no es tan ajetreada como en la ciudad. En la ciudad usted corre al trabajo, el trabajo a la casa y la casa al trabajo. Una pregunta, ¿de qué país vienen ustedes? Hungría. Mercedes, Tommy. Estamos muy contentos de poder estar aquí. Se nota que aquí todo es diferente. Lo otro importante aquí es que las aguas y el aire no está tan contaminado.
porque tenemos mucha montaña, tenemos comida muy natural, entonces eso nos ayuda. Sok-sok hegy, illetve domb, valamint a fák, ugye a zöldövezet az meg védi őket ettől a sok-sok szennyeződéstől, és nem mellesleg maguknak termelik ugye a zöldséget és a gyümölcsöt. Ezt ugye nem mondta el, de ezt tudjuk és tisztában vagyunk vele, hiszen ebben a régióban állattartással és mezőgazdasággal is nagyon nagy előszeretettel foglalkoznak. Mucha gente suele interesarse por la zona azul. Lo otro que nosotros tenemos es que tal vez somos muy apegados a la gente que viene, los tratamos de ser un poquito cariñosos, con cuidado, ¿sí? Y eso también nos ayuda internamente a estar tranquilos, no vivir muy ajetreados de la vida y que, repito, lo natural es lo mejor. ¿Puedo preguntar cuántos años tienes? Disculpa, pero hemos leído que mucha gente vive aquí desde hace más de 100 años. Bueno, en este momento yo tengo 75 años. Y es cierto, la vida es muy tranquila acá creo que lo más importante es que comemos mucho maíz de diferentes formas. Por ejemplo, ahorita estamos haciendo rosquillas, tanelas y empanadas de maíz. Nosotros tenemos un emprendimiento, generalmente tenemos una bebida que nosotros le llamamos chicheme, es de maíz morado y hacemos rosquillas, tanelas y empanadas que es de maíz amarillo. Yo no sé si gustan de degustar una para que la prueben. Oké, oké. Bien, bien. Gracias, gracias. Esto es una bebida ancestral. Es una bebida que nuestros antepasados lo usaban todo el tiempo. Y compartían. Una de las condiciones que tenían, que cada vez que llegaba una visita a una casa, le salían con un guacal de chicheme. Entonces van a degustar ustedes un poquito para ver si les gusta. No tiene alcohol, no, es puro, no tiene puro maíz y ginger, jengibre y azúcar. Leche no. No hay leche, no hay nada. Muy bien. Natural, Wow. natural, Wow. totalmente. Gracias. No tiene químicos, es natural, maíz, jengibre, azúcar, nada más. No hay nada, ningún químico. Esta rosquilla lleva maíz, lleva queso Dulce. y manteca. Y esto lleva dulce, queso y Canela. Y canela. Aha. Ebbe pedig fahéj van, sajt és kukorica. La pastilla es salada. Gracias. Gracias. Esta es dulce y la rosquilla es saladita. Olyan illata van egyébként, így elsőre, amikor így megszagolom, mint a pogácsának amúgy. Muy bien. En Hungría tenemos un salado pastel llamado bogacha y su aroma es muy parecido. Es muy bien. Bueno, de nuestra parte también. Ojalá que pues haya servido de algo nuestra conversación. Y nada más les digo eso, que a veces los duele de que la juventud está comiendo mucha comida chatarra, que le llamamos nosotros. Entonces vamos a perder la zona azul. En eso estamos de acuerdo. No nada más que sí, aquí en Costa Rica más bien por parte del gobierno se está eliminando un poco tácticamente la agricultura, porque se está exportando mucho de otros países. Entonces el agricultor lo están haciendo a un lado y se está luchando para lograr reintegrarse y que el país pueda ser autosuficiente, porque eso es lo que se trata. Nosotros, como estamos en una comunidad indígena, tenemos algunas garantías y entonces aquí producimos lo que nos comemos y tratamos de hacerlo natural. ¿Dónde suele comprar la gente aquí las frutas y las verduras? Sí, en realidad eso es lo que se hace. Si no conseguimos la verdura del campo, tenemos que comprarla en el supermercado, en la feria.
Aquí hay ferias de agricultores, entonces uno va a Ojancha o va a Nicoya a comprar, son agricultores de la zona que llegan a vender sus productos al centro. Y en cuanto a la basura, ha sido un problema serio porque siempre hemos estado luchando de que la gente no tire basura. Bueno, ¿qué le digo? Se hacen algunos esfuerzos para que la gente entienda de que para nosotros la vida es la naturaleza, para que ella sepa de que en el momento en que deterioramos nuestra madre naturaleza, entonces vamos a tener más problemas de vida. Pero sin embargo siempre hay gente, se hacen esfuerzos. La municipalidad, por ejemplo, hace días tiene programado entrar a recoger basura aquí en la comunidad y no ha estado entrando todavía. Entonces es parte del problema. La gente tiene que llevar la basura hasta afuera o si no llevarla directamente al vertedero, allá al basurero. Entonces es un problema. Tampoco aquí se ha hecho un programa de reciclaje, que sería interesante, como hay en otros países. Nosotros también, nosotros de acuerdo a la historia, nosotros somos precolombinos. Se cree que antes de que los españoles invadieran Centroamérica ya nosotros existíamos, existían muchos pueblos muy grandes y vivían de lo natural, vivían lo que la madre naturaleza les daba y eran tranquilos. Con la invasión de España fue que ya se fue contaminando más la vida y hasta hoy todavía quedamos unos pocos con origen todavía y muy agradecido y que les haya servido de algo lo que hablamos, lo que le contamos, lo que es nuestra propia vida, porque sí nos gusta decir lo que somos, cómo vivimos y entonces eso es, muy agradecidos nuevamente y ojalá pues que algún día, más tarde que temprano, podamos verlos antes que yo me vaya de acá. Nagyon boldogok vagyunk és örülünk, hogy itt lehettünk és megmutathattuk nektek is, hogy milyen vendégszeretőek a helyiek, mennyire nyugodtak, hogy élnek, mit csinálnak, mit esznek, és bejelentkezés nélkül így fogadtak minket. Tényleg nagyon boldogok vagyunk. Na, mit szólsz hozzá? Nagyon önzetlenek és vendégszeretőek itt a helyiek. Én nagyon még mindig a hatása alatt vagyok, ez a határtalan kedvesség, és ez a segítőkészség, ez a nyugodtság most egy picit így ránk is Igen. átjött, Igen. én úgy érzem. Igen. Úgyhogy igen, ezt kellene megtanulni a sok embernek. Ez így van, és ezt már megtapasztaltuk egyébként a szállásadónktól is, mert ő ajánlotta, hogy nyugodtan jöjjünk el errefele, akár bejelentkezés nélkül, és egyszerűen csak látogassuk meg ezeket a helyeket, ahol egy kicsit közelebb meg lehet az itt élő emberekkel ismerkedni, és igaza volt. És őtőle is, hogyha bármit kérdezünk WhatsAppon, akkor bármiben segít igazából. Igen. Egyébként itt vannak, hogy bejelentkezés után kézműves foglalkozások, lehet kerámiát, illetve agyagot készíteni, lehet fülbevalókat vagy karkötőket készíteni, szóval részt lehet venni ezekben a kis kézműves mesterségekben, meg lehet őket tanulni, megmutatják, hogy sütik ezeket a kukoricalepényeket, hogy készítik az italt, szóval nyilván egy egésznapos vagy akár többnapos lehetőség is van, nem csak itt ennél a háznál, hanem más házaknál is, és ez fantasztikus. Szóval itt vagyunk most Nicoyában, tulajdonképpen Costa Ricának a bölcsőjének is szokták ezt a várost nevezni, nem csak a kék zónának a központjának. Jelenleg a San Blas templomnak a templom terén vagyunk. Mondjuk úgy, hogy ez a városnak a szíve, lelke, ide szoktak összegyűlni az emberek, vannak itt árusok, akik a kézműves termékeiket, kulcstartót, fűbevalót, tökből készült termékeket, karkötőket, illetve agyagedényeket árulnak. Nicoya egyébként Costa Ricának az egyik legrégebbi, ha nem a legrégebbi városa, a spanyol gyarmatosítás előttre teszik az alapítását. Az 1600-as években alapították amúgy ezt a várost, és ez a templom pedig, a San Blas templom, az előbb említettem, ennek az alapjai pedig az 1500-as években kerültek letételre. Maga a templom az azóta többször megsemmisült,
viszont ebben a formájában 300 éves múltra tekint vissza, és nagyon szimpatikus nekem, hogy a templom kertbe is be lehet ide menni. Gyönyörű szép virágokkal van megcsinálva, és hogyha észreveszitek, akkor nyitva van az ajtaja, szóval bárki betérhet, bárki megnézheti a templomnak a belsejét. Ide betérve a templomba rögtön szembe tűnik, hogy nem csak a főkapu, hanem a két mellékapu is nyitva van, és nagyon kellemes levegő van itt bent, jól bejárja a szél itt a templom belsőt, és nagyon tetszik nekem az, ezen kívül, hogy használják azokat az anyagokat, ami itt a környezetükben az embereknek megtalálhatók, a követ, a fát. Szóval eléggé puritán amúgy a templomnak a belseje, de jól néz ki, fehérek a falak, ugye fából vannak a padok, fából vannak az oszlopok, illetve a mennyezet is szép fafaragásokkal vannak megcsinálva, és nem csak imádkozni, hanem hűsölni is be lehet ide térni. És ha már beszéltünk itt a templom térről, itt a templom melletti téren a Nikoja felirat mellett mögött van egy, hát minek nevezzük, egy ilyen kis építmény, ahol különböző fesztiválokat, illetve táncos mulatságokat is szerintem szoktak tartani, és akkor itt vannak az utcai járusok, árnyékot adó fák, nagyon kellemesen le lehet ide pücsörögni, és lehet élvezni az életet. Értek, csak van még itt egy kis méhkaptár is, ide gyűjtik a méhek a kis mézecskét, amit innen a környező virágokról összegyűjtenek. Hoy pienso en qué pasó y cómo me afectó las horas que pasé. Megérkeztünk a piacra itt Nikojában, ahol helyi termelőktől lehet megvásárolni a gyümölcsöket, zöldségeket, meg ezeket a produktumokat, amiket itt készítenek helyben, vagy a környéken. En aquel bus no entiendo bien por qué mi abuelo distraído se bajó. Itt együtt van a közösség, nagyon fontos, hogy a fiatalok nem hagyják egyedül az időseket, tehát ők is külön programokat csinálnak velük, nagyon sokszor szoktak összejönni, együtt ebédelni, vagy vacsorázni. Solo 4 años enfrenté la soledad del bus te vi pasar y la calle caminar. Ilyen és ehhez hasonló piacokon szoktak az emberek vásárolni zöldségeket, gyümölcsöket helyi termelőktől. Llorar, llorar. Eres la niña perdida. El chico me preguntó. És most mi is a helyi termelőktől szereztük be a zöldségeket, meg a gyümölcsöket. Biztos, hogy nagyon jó íze van az összesnek. Hello! Megérkeztünk Playa Samarára amúgy, ami az egyik legbékésebb félsziget itt a Nikoja, ami az egyik legbékésebb hely itt a Nikoja félszigeten. És a legkedveltebb tengerpart is. Yes. Where you from? Hungria. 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 Europe. Oh, yeah. So maybe you want to ride. I have beautiful tour for the water, full 1 hour at the beach. Okay, then I'm going to over there. Or so maybe you want to ride. We stay here every day. And Gracias. then surfing, everything. Thank you. Gracias. Thank you, gracias. Hú, milyen békés és szelíd ez a lovacska. Ide jött enni. Itt amúgy, hogyha bárki eljön ide, akkor nyugodtan el lehet menni lovagolni a tengerparton, erre is van lehetőség. Most mondta nekünk a srác, hogy ha szeretnénk, akkor mehetünk. Szóval egyáltalán nem mondhatni el az itteni emberekről, hogy erőszakosak lennének. Elmondják, és akkor ennyi igazából. És milyen jó, hogy itt Szamarában nem szamaragolni, hanem lovagolni lehet a tengerparton. Hello! Ez is milyen jó már, hogy itt vagy a parkon belül, és egyszerűen csak így idejött a ló. És nem megy el. El lehet menni nyugodtan úszkálni, mert alig vannak hullámok,
kajakozni, meg snorkelezni is biztonságos. És egyébként tele van a part itt szörfiskolákkal is, szóval, hogyha valaki szeretne megtanulni, akkor itt nyugodtan elkezdheti itt ezen a részen. És ha hiszitek, hanem ehhez a részhez kapcsolódik egy mítosz. Mert az itt élők szerint, aki megmártózik a vízben, naplementekor szigorúan, az megfiatalodik 10 évvel. És ez a úgynevezett kék zóna mítosz egyik helyi verziója. Mert a víznek a energiája visszaadja az életkedvet. És szerintem ez nem véletlen, hiszen tényleg csodásan néz ki ez a partszakasz is. És akkor nézzük meg, hogy milyen hőmérsékletű a víz. Kicsit beleállok, és ott vannak egyébként a szörfösök. Élvezik a hullámokat. Nagyon kellemes, laza hullámok vannak, szóval ezen tök jó tényleg megtanulni. Én is szívesen kipróbálnám. Na majd egyszer az is eljön. Hú, de jó! Hú, de jó! Akkor én már azt jelenti, hogy 10 évvel tovább fogok élni. Most már a lábad 10 évvel fiatalabb. Nagyon jó. Amúgy az, amit ott láttok, az a picike kis sziget. Úgy hívják, hogy az a Csora sziget. Arra is át lehet menni kajakkal. És itt nagyon gyakran feltűnnek a teknősök, meg a delfinek. Igazi kis ékszerdoboz. Megint jönnek a hullámok. Szép, nyugodt itt a strand. Persze valószínűleg az a probléma, hogy megint jön az eső, és azért ilyen nyugodt, de amúgy nem vészesek a hullámok sem, szóval ha valaki egy picit úszkálni akar, akkor arra is van lehetőség, de nyilván ennél vannak sokkal nyugodtabb öblök is, mint ez, viszont ezek a gyengébb hullámok, ezek tökéletesek tényleg arra, hogy egy első vagy második szörf órát vegyetek, hogyha meg szeretnétek tanulni esetleg szörfözni. Ahol jelenleg vagyunk, az a Playa Carrillo, Costa Rica egyik legnyugodtabb, legérintetlenebb tengerpartja. Nincsenek hotelek a parton, nincsenek árusok, nincs tömeg. Ez az a hely, ahova a helyiek azért jönnek el, hogy fellélegezzenek. És amit most láttok, az egy termeszvár. Kívülről lehet, hogy csak egy sárkupacnak tűnik, de ez a kis építmény egy komplett város. Több százezer termeszt rejt magában, és ami a legdurvább, hogy annyira erős, hogy akár évtizedekig is állva marad. Acapulco no era un lugar para una niña de mi edad. Con solo 4 años enfrenté la soledad del bus te vi pasar y la calle. Ide jött 2 kóborkutya. Jó sok kóborkutya van. Hello! Te is élvezed itt a strandot? Era la niña perdida, el chico me preguntó. No había entendido que esa niña era yo, era yo, era yo. Después de 6 horas encontré donde bajar. Mire megérkeztünk ide, Santa Cruzba már beesteledett, de ez a város őrzi leginkább meg azokat a régi hagyományokat, és itt vagyunk a város szívében, a központjában, ahol rengeteg rendezvényt tartanak, és ez itt mellettem a templom, amit úgy hívnak, hogy Iglesia Santo Cristo. És a templom másik oldalán pedig van egy tér, olyan, mint Nicoyában. Van játszótér, tele fával, padokkal,
és nappal biztos, hogy tele van árusokkal is. Nézd, mi se van bent. Gyere, menjünk közelebb. Ez pedig itt a Santa Cruzi régi templomnak a tornya, így megmaradt, ez is jellegzetes képe ennek a városnak. És egyben a legrégebbi épülete is, 1800-as évekből. 1910 körül pedig elpusztult egy földrengés miatt. Ez a templom pedig feltűnően modern a többi kosztarikai templomhoz képest, de nem mondom azt, hogy csúnya, hanem inkább érdekesen néz ki. Ez a festmény is például azt mutatja, hogy mennyire őrzi a hagyományokat ez a város. Picorrodeo júliusban egy héten keresztül szokott lenni az úgynevezett Fiestas Típicas de la Santa Cruz jegyében. Amúgy nekem eddig úgy tűnik, meg úgy vettem észre, hogy így ezekben a városokban, ezekben a közép-amerikai városokban, latin városokban úgy nem nagyon vannak olyan nagyon extra sétáló utcák, mint mondjuk mi Amerikában, amit megszoktunk, vagy gyönyörű szép parkok, hanem itt inkább, legalábbis nekem eddig úgy tűnik, hogy a természet az, ami csodálatos. Meg az emberek lazasága, a közvetlensége, az is nagyon szeretetre méltó szerintem. Ha valamit megtanulhattunk itt a kék zónában, akkor az, hogy az élet nem a rohanásról szól. Nem kell rohanni, ha dolgozol magadért, vagy ha másért, és nem kell rohannod egyébként sem a hétköznapokon. Pontosan ez az a régió, ahol megtapasztalhatod, hogy mi az az igazi pura vida érzés. Amiről egész Costa Rica szól, akkor is, ha magadért dolgozol, akkor is, hogyha másért. Egyszerűen csak éld meg a pillanatot, éld meg a napjaidat, 90 évesen, vagy akár 100 évesen is, és élvezd az életet. Menj közösségbe, nevetgélj, beszélgess, érezd jól magadat, és nem mellesleg igyál sok vizet, ami kálciumban és magnéziumban gazdag, és egyél egészséges és friss helyi termelőktől származó ételeket. Ez mind az, amit mi itt megtanultunk a kék zónában, és ezért ez az egyik legkülönlegesebb hely a világon, ahol eddig jártunk az utazásaink során, hiszen itt az embereknek a pura vida az tényleg egy életérzés, és ezért is élnek olyan sokáig. Szóval, hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, legyetek csatornatagok, és a következő részben találkozunk. Talán majd egy másik országban is megpróbálunk kék zónát felfedezni. Sziasztok, jók legyetek, ciao ciao! Todo el hambre y frío que pasé son como nubes que el viento llevó, ni siquiera